Alright. Oké, tehát itt ülök a kedves Eliza Szárnával Lengyelországból, és kérdezem a 7 napos eseményekről, hogy neki milyen volt a tapasztalata. So I'm sitting here with the lovely Eliza from Poland, and I'm wondering about the 7 days events, and how was the first for you? And The first 7 day I had was, first of all, I thought unattainable. That was not possible. That was something that was absolutely beyond my reach. That was how I approached my first 7 day. Tehát az első 7 naposomhoz úgy közelítettem, hogy ez egy ilyen elérhetetlen, ez lehetetlenség számomra. And I was trying 3 times. 3-szor megpróbálkoztam vele. Yeah. And when all the people were in Costa Rica and I had to sit in my flat, I was so frustrated that I had such a desire to change it that I actually said, no, next time I'm just going. Tehát mindenki ott volt Costa Ricában, én meg ültem a lakásomba, hogy teljesen frusztráltan, és azt mondtam, hogy nem, ezt meg kell változtatnom. And because consciousness works in the weirdest ways, mivel a tudatosság a legvadabb módokon dolgozik. The class that started calling me was in India. That was the last place on my list. Tehát az indiai tanfolyam kezdett el hívogatni, ami a legutolsó lett volna a listámon. And actually I didn't have the money. És nem volt meg a pénzem rá. And somehow when I asked the universe, not for the money, but for the possibility to show up in the class. És amikor nem a pénzt kértem, hanem a lehetőséget, hogy ott lehessek a tanfolyamon. There was a lady, a friend of mine, who actually made it possible for me financially. Volt egy hölgy, aki lehetővé tette ezt számomra pénzügyileg. And just a week before the class, she asked me to give that money back to her. És egy héttel a tanfolyam előtt visszakérte ezt a pénzt tőlem. And that was a very difficult choice because I had those questions, I had those tools. Ez egy nagyon nehéz választás volt, mert hogy ott voltak a kezemben az eszközök, a kérdések. And I was sure that if I asked the universe whether I should give the money back to her or to go to India, the universe would definitely tell me, go to India. És az volt bennem, hogyha megkérdezem, hogy adjam vissza, vagy menjek el Indiába, akkor biztos az univerzum azt mondja, hogy Indiába. Yeah, but it was just the opposite. Everything is the opposite of what it appears to be. You know? És minden az ellenkező annak, aminek látszik, hogy pont az ellenkezője történt, az volt a könnyebb. Hogy... So I actually sit down with my computer and just press this button like, you know, the bank transfer to give the money back to my friend. És akkor leültem a számítógéphez, megnyomtam a gombot és visszaküldtem a pénzt. And that was a week before the class. Ez egy héttel a tanfolyam előtt volt. Yeah. So the next day I had a lot of phone calls. Másnap rengeteg telefonhívás. From the people who wanted me to organize the class energetic facelift. Olyan emberektől, akik facelift tanfolyamot akartak tőlem. And within 2 days I had 40 people who signed up for the class. És 2 nap alatt 40-en jelentkeztek a tanfolyamra. And the biggest problem I had. A legnagyobb problémám az volt. And it was a real dilemma, you know. És ez egy komoly dilemma volt. Where do I take the tables from? Honnan szerzek masszázságyakat ehhez? So, and after a day I realized that was the main dilemma I was having. Egy nap után döbbentem, hogy ez volt a fő dilemmám az egészben. I forgot about all those, you know, financial problems. És el is feledkeztem a financiális problémákról. And of course the tables showed up in the weirdest way as well. A masszázságyak a legvadabb módokon jelentek meg. I found the conference room in some weird place. Egy konferenciatermet találtam egy furcsa helyen. And the manager of the place told me, you know, I can give you the conference room, but the problem is that we've got 20 conference tables there, we don't know what to do with them. És ő oda tudom adni, mondta a helynek a menedzsere, oda tudom adni a szobát, csak hogy az a baj, hogy van benne 20 darab ilyen ágy, amivel nem tudok mit csinálni. Yeah. And I just told him, you know, just don't worry, I will just deal with it. And he was very grateful. Ne aggódj, én boldogulok vele, és nagyon hálás volt érte. So that's how I showed up in India, and that was the most life-changing class I got, you know, so far that time.
És így jutottam el Indiába, ami az életem egyik legnagyobb változását hozta addig. Yeah, so I loved what you said about before that we talked here, that this is kind of a miracle in case of people like me, you said, like being from Eastern Europe, being a single mom, having a handicapped child, and all those, you know, all that past that was so difficult. És szeretem, amit mondtál, mielőtt leültünk volna megcsinálni ezt a felvételt, hogy azért is szerettem volna Elizával beszélgetni, mert hogy kelet-európai, egyedülálló anyuka, van egy speciális figyelmet igénylő gyermeke, szóval eléggé nagy csodának tűnik ezzel a múlttal. Yeah. So this is so funny that you smile when you hear it. So thank you for saying this, because it's like, oh my God, my life has changed. És köszönöm, hogy ezt mondtad, mert mosolyog az ember ilyenkor, mert Úristen, tényleg megváltozott az életem. Yeah. And since that very 7 day, I took almost all of them. És azóta szinte majdnem mindegyik hétnaposon ott voltam. Yeah. And after that first one, it became something like, okay, it's a class, I'm just choosing. És ezután, az első után az lett, hogy oké, ez csak egy tanfolyam, amit választok. Yeah. So that ask and you shall receive, I just realized, thanks to the 7 days, that it's actually true. És az, hogy kérdés megadatik, ezt tényleg felfedeztem köszönhetően ennek a hétnaposnak, hogy ez valóságos. Yeah. Thank you. Thank you. It's a great inspiration. Köszönjük, ez azt hiszem nagy inspiráció mindenkinek. Thank you, Josh. Thank you so much.